Kedves nézőink, hát nekem komoly problémáim vannak. Nyelvtörőjöm. Mindig beleakadok. Tehát Huszti Andreát köszöntöm, az Igen Szolidaritás Magyarországért mozgalom vezetőjét. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt, és most teljesen jól sikerült. De azért némi problémák vannak. Hogy vannak ebben a idióta választási helyzetben? Mert most az van. Előválasztási, amiben ugye mi nem veszünk részt, de inkább arra válaszolnék a kérdésére. Köszönjük szépen, nagyon jól vagyunk. Nagyon jól sikerült a nyári országjárásunk, ami ugye Székely Sándor országgyűlési képviselőnk vezetésével történt, úgyhogy ő leginkább gyalogolt, nagyon-nagyon sokat gyalogolt, és nagyon-nagyon sokat tömegközlekedett, úgyhogy így nem csak a kitelepüléseken adódott alkalmunk beszélgetni az emberekkel, hanem különböző tömegközlekedési járműveken is, és szerintem fantasztikusan sikerült, nagyon nagy volt az érdeklődés, és ami a legnagyobb öröm számomra az, hogy szeptember 11-én a Munkás Büszkeség napján be is jelenthettem, hogy 318 ezer aláírás gyűlt össze a 250 ezer forintos nettó minimálbérért, illetve az 50 ezer forintos nyugdíj emelésért, úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy sikeres nyár volt. Ez a 318 ezer aláírás, emellé mennyi beszélgetés járult? Tehát, és az, hogy mit mondtak az emberek, azon külön, hogy aláírtak, és azon külön elmondták azt, hogy nagyon nem jó ez a helyzet, a támogatást, tehát hogy mennyire támogatják az iszomot. Igen, nem csak azt mondták el, hogy mennyire rossz a helyzet, hanem azt is elmondták nagyon-nagyon sokan, hogy nagyon örülnek, hogy az Igen Szolidaritás most megjelent a politikai palettán, illetve országgyűlési ambíciói vannak, mert végre azt látják, hogy van egy alternatíva számukra is, hogy kire tudnak szavazni a 22-es választásokon. Ugyanígy az Igen Szolidaritás egy vegytiszta baloldali párt, amiben hiány volt az elmúlt, mondhatom, hogy majdnem 32 évben. Úgyhogy nagyon-nagyon sokan örültek. Sokan eleve érdeklődéssel jöttek ki, tehát vagy látták a Facebookon, hogy ott lesz egy kitelepülés helyben. Ugye mi csak leginkább 10 000 fő alatti, vagy maximum 10 000 fő lakosú településekre mentünk. Pontosan azért, mert ezek az emberek vannak leginkább magukra hagyva. Nagyon sokan csodálkoztak is, hogy oda is elért végre a politika, és ott vagyunk helyben, és beszélgetünk nagyon sokat. Ebben számomra az az érdekes, tényleg hihetetlen, hogy én azt olvasom az elemzésekben, kutatásokban, hogy ezek a kis települések azok, ahol ilyen vagy olyan okból a kormánypártok torony magasan vezetnek. Népszerűséget. Oké, okay, akkor revidiálok, akkor lehet, hogy a Fidesz elment hozzájuk. Azon kívül szerintem politikus nem láttak, de én nem gondolom, tehát hogy inkább az van vidéken, hogy annyira szorított helyzetben vannak, főleg a közmunkások, meg ugye a nulla munka lehetőséggel, hogy azért könnyen bezsarolhatóak. Ugye a Fidesz-KDNP nem csak az országgyűlésbe ette be magát, ha mondhatom így, hanem azért az önkormányzatokba is, és ott gyakorlatilag ilyen helyi kiskirályok vannak, ezt tapasztaltuk több helyen is, ahol azért félnek az emberek. És inkább mennek a biztos 57 ezer forintra, ami nagyon-nagyon sajnálatos, úgyhogy számomra azért volt fantasztikus tapasztalat az, hogy akik aláírták, azok közül nagyon sokan utána úgy tekintettek magukra, hogy ők akkor most harcosok, és ők elkezdtek velünk együtt harcolni azért, hogy jobban élhessenek. Találkoztak ellenzéki aktivistákkal is, akik ugye közben ugye előválasztottak, és kormánypárti aktivistákkal is találkoztak, és volt-e valahol valami érdekes, kellemetlen, akár vicces szituáció is? Ellenzéki politikusokkal vagy aktivistákkal találkoztunk, de nem volt semmilyen atrocitás. Akkor még ugye nem kezdődött el a kormánynak ez az aláírás gyűjtése, úgyhogy velük nem futottunk össze. Jó. Kádár János terv.
Én meg kell vallanom, hogy én Kádár János történelmi szerepét teljes mértékben ismerem. Valamennyire igyekeztem utána olvasni. De nem vagyok benne biztos, hogy 2021-ben mond ez a név valamit, mondjuk a 30 év alatti korosztálynak. Tessék akkor ezt tisztába tenni, ha lehetséges, és valamit mondjon erről a tervről. Igen, nekünk van 23 éves jelöltünk is, csak ennyit mondok, aki, ugye én vagyok ennek a tervnek a névadója, és nagyban inspirált ez a fiatal ember engem, hogy ez Kádár János terv legyen. Úgyhogy csak ennyit mondanék erre, hogy a fiatalokat mennyire. Illetve most a történelmi vitákba ugye nem menjünk bele. Ne, fölösleges. Nagyon egyszerűen annyit mondanék, ahogy Szanyi Tibor fogalmazott, ugye miniszterelnök jelöltünk, hogy a múlt legyen múlt, a jövő pedig legyen egy modern szocializmus. A Kádár János tervről pedig annyit, hogy ugye ezt az igen szolidaritás a magyar nép, a magyar társadalom szociális felemelkedésének tekinti. Ebbe ugye a programunk van benne egy összesűrítve, a legfontosabb elemei annak, hogy Magyarországon elkezdődhessen a szociális válság felszámolása, hiszen ez a legfontosabb, és nem beszélünk nagy dolgokról. Én mostanában azt szoktam mondani, hogy egyrészt van ez a gyalázatos 111 ezer forintos nettó minimálbér. Ebből nem lehet Magyarországon ma megélni. Senkinek nem lehet. Egyedülállóként se, sehogy sem. Tehát az a 250 ezer forint nettó, amiről mi beszélünk, az összeg, amiből minimálisan meg lehet ma élni Magyarországon. A másik, és azért mondom, hogy nagyon egyszerű dolgokról beszélünk, az egészség ugye az egy emberi jog. Tehát ahhoz mindenkinek hozzá kell férnie. Az egészség úgy megfogalmazása az, hogy a teljes testi, lelki és szociális jóléti állapot nem csak a betegség hiánya. Erről beszélünk csak. Arról szól a Kádár terv is, hogy mindenkinek a feje fölött legyen normális és biztonságos fedél. Ugye ez az állami bérlakásépítési program. Arról beszélünk, hogy mindenkinek legyen normális ennivalója, hiszen ez is nagyban befolyásolja a magyar társadalom egészségét. Nem attól elhízottak a magyar emberek, mert olyan nagyon jól élnek, hanem attól, hogy krumplit esznek tésztával nagyjából. És még két dolog, ami az alapja ennek a szociális válság felszámolásának az, hogy normális, jó minőségű és legfőképpen hozzáférhető és ingyenes oktatás és egészségügy legyen ebben az országban. Nagyjából nagyon röviden erről szól a Kádár terv, nyilván vannak benne itt még más dolgok is, a 18 éves tankötelezettség például azt gondoljuk, hogy nagyon fontos. Mi levinnénk a választási korhatárt 16 évre, indítanánk egy önkéntes közösségi szolgálatot, amit katonaságban, egészségügyben, szociális intézményekben lehetne. Gyakorlatilag ez is egy ilyen nagyon sokat tudnék erről beszélni. Úgyhogy ennyi, nagyon röviden ennyi a Kádár terv. Ez akár fölfogható egy kész kormánytervnek is? Ez egy választási program. Most én már többször elmondtam, hogy az igen szolidaritás azért a realitások talaján áll, országgyűlési ambíciókkal rendelkezünk, de frakciót szeretnénk a Magyarországgyűlésbe 22-ben, tehát mi nem készülünk kormányra, viszont arra készülünk, nagyon is készülünk, hogy ez a baloldali frakció, ami az igen szolidaritás lesz 22-től, nagyon markánsan, ahogy eddig is, ki fog állni a munkásokért, hogy végre velük is foglalkozzon a politika. És ehhez azt kell tenniük, kérdezem én, hogy most szeptember van, szeptember-októbertől kezdve még nagyobb hatásokkal dolgozzanak, és járják az országot. Ugye ősszel most éppen nincs jó idő, tehát a gyalogtúrát azt nem javaslom a székely képviselő úrnak, meg hát neki dolga neki. Van. Meg neki dolga van, igen, hiszen kezdődik a parlament ülésszak. Miket terveznek? Ha már így arról beszéltünk, hogy kezdődik az őszi ülésszak, természetesen ez a 318 ezer aláírás nem fogja a kukában végezni. De bekerül a parlament hanem elé. Októberben. Az aláírások ugye nem adatvédelmi okokból nyilván nem, azért ez nem egy közjogi aláírás. Világos, csak hogy maga a folyamat. Volt.
Igen. Így zárul, hogy a parlament elé kell, hogy kerüljön. Egy határozati javaslat fog remélhetőleg a parlament elé kerülni, ugye előbb a bizottságon kell átmennie, egy határozati javaslat fog oda kerülni, amiben ezeket a dolgokat össze fogjuk foglalni, és hát követelni fogjuk, hogy legyen 250 ezer forint a minimálbér, mert itt már mindenki mond mindent, az ellenzék is, ugye a kormány is, azért azt nagyon-nagyon tisztázni kell, hogy a kormány jelen pillanatban egy bruttó 200 ezer forintos minimálbérről beszél, mi nettó 250 ezer forintos minimálbérről beszélünk, mert a bruttó 200 ezer forint, az még mindig nem sokkal fogja túllépni ezt a jelenlegi 140, gyalázatos 150 körül. 111 ezer forintot. De a bruttó 200 ezer forintot, hogy ez körül ennyire igen, jön ki. Igen, igen, hát ilyen 130 ezer körül, igen. De azt hallottam, ma beszélgettem kora reggel Holik Istvánnal, Fidesz kommunikációs igazgatójával, hogy ugye kérdeztem tőle, hogy akkor ez hogy zajlik a bruttó 200 ezer forintos minimálbér emelés, és ugye azt mondja, hogy hát most egyeztető és kell a munkáltatók, a munkavállalók és a kormány között. És hát ugye most éppen a munkáltatóknak a meggyőzése zajlik. És hogy nekik kell ezt mindenkinek, minden szereplőnek el kell fogadni. Na de ezt a 250 ezer forintot is akkor ugye csak úgy lehet keresztülni, hogyha minden szereplő elfogadja. Igen, ezért kell, hogy az Igen Szolidaritás Magyarországért mozgalomnak egy frakciója legyen a Magyarországgyűlésben, mert azért matematikailag kijöhet úgy, hogy mi leszünk a mérlegnyelve, és mi ezt ebből a szempontból fogjuk zsarolásra használni, hogy a munkások végre éljenek tisztességesen, és éljenek úgy, ahogy azt a munkájukkal kiértem. Világos, megértettem. Azt tessék még nekem megmondani, hogy oké, ezt fogja csinálni Székely képviselő úr, hogy ő most határozati javaslatot próbált benyújtani az illetékes bizottság, és reményeik szerint a plenáris ülés elé. Na, de a többiek? Mi, merre fognak járni? Lesz-e most is valami olyasmi, amire úgy érdemes odafigyelni? Mindenféleképpen én biztos vagyok benne, hogy lesz. Most tervezzük az őszt, hogy milyen akciókat fogunk csinálni. Az biztos, hogy az országot a továbbiakban is járni fogjuk, Székely képviselővel vagy Székely képviselő nélkül. Ugye azért vagyunk még itt egy páran. Úgyhogy az országot az biztos, hogy járni fogjuk, mert ez másképpen nem megy. Tehát el kell menni az emberekhez, és nem nagyvárosok főterére kell elmenni az emberekhez, hanem igenis oda kell menni a kapujukba akár, stb. Tehát, hogy ez biztos, hogy ez egy alap dolog. Azért minden poén nem lőnék le, de ugye az már látszik rajtunk, hogy azért az Igen Szolidaritás Magyarországért mozgalom egy innovatív párt ilyen szempontból, úgyhogy még akár mi is lehet az ősz folyamán. Azt nem szeretem, hogy mondtam, hogy legalább egyet, de ebből az egyből se lett semmi. A legközelebb jövök, akkor majd elmondom. Na, ez nem igazságos, ezt én szoktam mondani fenyegetően, hogy na jó, akkor legközelebb is jön, és akkor beszélgetünk. Igen, akkor most kénytelen vagyok megismételni, legközelebb is elvárjuk, és akkor erről is fogunk beszélgetni, hogy mik ezek az innovatív tervek. Köszönöm, hogy itt volt. Én is köszönöm, hogy itt lehettem. We'll